Sziasztok! Tudom, hogy már mindenki megcsinált ezt a 2023-as visszatekintős videót, de mint tudjátok, én mindig mindennel kések, és igen, az ott egy rakás plüss, az ott még több plüss. Tehát miről lesz szó ebbe a videóba? Nos, hát először is egy kicsit beszélni fogok arról, milyen volt 2023, mind magánéleti, mind videózás szempontjából. Ezt fogom mondani, hogy számomra volt 2023 legjobb, illetve legrosszabb filmje per játéka. Itt fontos megjegyezni, hogy azt fogom nézni, hogy én 2023-ban láttam, vagy játszottam vele, nem feltétlenül az, hogy 2023-ban jelent is meg, ez főleg a játékoknál lesz névadó, illetve lesz egy kicsit szó a jövőről, hogy mi lesz 2024-ben, tehát hogy idén. Fogok lent időbejegyzőt tenni, amit remélem a YouTube használni is fog, és működni fog. Hogyha valakit valamelyik szakasz érdekel, akkor oda tudjon tekerni, és nekem végignézni az egész videót. Kezdjük is akkor, hogy mi volt tavaly, és kezdjük is a csatorna szempontjából. Tehát a fő YouTube csatorna, ezt a videót is látjátok, 494 feliratkozóval kezdte meg 23-at, és 600-zal zárta, ami azt jelenti, hogy 106 új ember csatlakozott. A VOD csatorna 88 feliratkozóval kezdett, és 272-vel zárta, ami plusz 184 embert jelent, ami azért szám. A Twitch csatornán 13 új embert vonzolt be a tavalyi év folyamán, és év végén is jelenleg is, mikor veszem fel ezt a videót, akkor 55 követőnél áll. Ami érdekes, hogy Twitchen 55 követő van, a VOD-on 272, tehát eléggé nagy számkülönbség van a VOD csatorna között, és az, ahol ténylegesen történnek a streamek. Ez eléggé érdekes, és szerintem ezzel lehet, hogy egyedülállóak vagyunk, sőt, lehet, hogy Guinness rekorderek igazából. Azon kívül 2023-ról túl sok jó dolgot nem tudok elmondani, de még az a videózáshoz hozzá kapcsolódik az is, hogy túlságosan aktív itt a második felében már nem voltam ilyen játéksorozatok kapcsán, úgyis amiket akartam, azokat végig játszottam, vagy hát véget értek. Hát ezen majd fogok változtatni. Hát azon kívül magánéleti szempontból túl sok minden nem történt, ami igen, az pedig nem annyira jó. Anyám hitelét is elkezdték tőlem vonni, úgyhogy ezáltal eléggé megszipolyozzák az anyagiaimat, úgyhogy el is kezdtem 2 munkahelyen dolgozni idén, mert hogy tavaly, és ez még valószínűleg egy ideig menni is fog. És így szeretném kicsit kikérni a véleményeteket is. Mivel, ugye, hogy szipolyozzák a fizetésemet, ezért nem túl sok pénzem maradt, cserébe legalább kevés. Már értsétek úgy, hogy nagyon kevés. És ki szeretném kérni a véleményeteket abba, hogy titeket mennyire zavar egy következő szituáció. Jó, hogy nekem nincs sok pénzem, ezért nem nagyon tudok állni mozit, kajálást, stb. Nem tudok venni random ajándékot a barátnőmnek. Ő ezt azt mondja, hogy őt nem zavarja. Egyáltalán nem zavarja, engem viszont rohadtul zavar, hogy nem tudok ilyeneket megengedni, mert akár szó szerint ez jelentetné azt, hogy az utolsó 1,5-2 héten nem tudok venni magamnak kaját. És akkor itt jönne a ti véleményetek, hogy ez titeket mennyire zavarna, mint az ő szemszögéből, mint az én szemszögömből. Ezt kérlek, írjátok le, és akkor térjünk is át 2023 legjeire. Akkor itt elmondom még egyszer, hogy az a lényeg, hogy én 2023-ban láttam per játszottam vele, és nem az, hogy akkor jelent meg. Kezdjük is a film területén, és akkor a legrosszabb filmmel. Olyan túlságosan sok filmet azért nem láttam, de azért van miből mozsolázni. Például akkor én is láttam az Indiana Jones és a Sorstárcsáját, a Mici Mackó Vér és Méz, Feláldozhatók 4-et, Angya és Darázs Quantumaniát, és még sok egyéb filmet. Viszont akkor mi került ki győztesen? Ugye, adott a kérdés. Válasz pedig a Voyagers, azaz az utazás a semmibe. Ez nem 2023-ban jelent meg, hanem még 2021-ben, de úgyhogy mondtam, hogy most láttam 23-ban. A film IMDb-n 5,4-en áll a 10-ből, a Metascore-on pedig 44 pontja van. Pedig színészi gárdailag azért annyira nem rossz, tehát van Colin Farrell, Lily Rose Depp, és Sherdian is itt van nekünk. Akkor mi baj lehet a filmmel? Nos, hát az, hogy baromi unalmas. Az elején jónak indul azzal, hogy egy több generációs küldetésről van szó, és hogy oda indulnak el fiatalok, mindent, tehát
kimondottan erre tenyésztett fiatalok. Ez így teljesen jónak indul. De csak annak indul. Aztán igazából nem lesz. A lényeg az, hogy kapnak ilyen anti-viagra-szerűséget minden kajáltatás, amire azt mondják nekik, hogy ez a emésztést segíti elő. Valójában különböző szerek vannak benne, amiktől engedelmesebbek lesznek, és hát ugye anti-viagraként elnyomják a vágyakat. Nos, a két főszereplőnk, Christopher és Zack, Christophert játsza Shertian és Zacket pedig Whitehead, erre rájönnek és leállnak ennek a szedésével. Innentől kezdve ki lehet találni, hogy mi lesz, elkezdenek a többiek is leállni vele, a hajó elkezd, majd a legénység elkezd úgy két irányba szakadni, vannak akik azért odafigyelnének a cuccokra és haladnának tovább, ugye ez Christopher bandája, és lennének a többiek, akik szabadon szétkúrnák a világot, ez Zack kis csapata. Nyilván ők vannak ugye többen. Ez ugye az egész küldetés, ugye ezért így veszélybe kerül. De hát nyilván tudjuk, hogy azért a vége az lesz, hogy meg tudják csinálni a küldetést. Némi gyilok is van benne. Fognak itt meghalni áramütéstől. Agyon lesznek verve, mert konkrétan egy ember véletlenül ám bár, de akkor is le lesz lőve egy csajszi. És lelövöm a poént. Zack, mint főgonosz, ilyen alien stílusba ki fog repülni az űrbe. Ezt nem csak elmondani és hallgatni volt ilyen unalmas, hanem egyébként átélni is. Úgyhogy ha van rá lehetőségetek, akkor hát ne nézzétek meg. De ha mégis meg szeretnétek, akkor a Netflixen fönt van. És akkor nézzük, hogy számomra mi lehetett akkor a legjobb film. Ide is hozok néhány példát, mert miért ne? Ugye Pókember, a Pókverzumon át, Oppenheimer, Barbie, Sehol, az Evil Dead Rise. És most kapaszkodjatok a bugyitokba, ugyanis nem más lesz a győztes, mint a kokainmedve. Igen, jól hallottátok, és én nem vagyok bekokozva, csak a maci volt. Most gondoltok már bele, hogy mennyire egy abszurd egy film. Most arról szól, hogy egy medve bekokózik. És ráadásul nem szarul van kivitelezve. Nem úgy, mint hallottam azóta, hogy már van itt kokain cápától kezdve, kokain pandán át, vagy mi a faszom van, vagy nem is tudom, nem is panda, az várjátok, milyen áll, az fekete pátuc. Mindenből egyből ráugrottak, hogy már másból is kell kokos, de ugye ez egy valóságot dolgoz föl. Ja, nyilván nem így történt valódi életbe. De itt azért megpróbálták ezt viccesen megcsinálni, és hát szerintem sikerült, ezt méltatlanul felejtették el ezt a filmet szerintem. Ez teljesen jó, IMDb-n egyébként 5,9-es értékeléssel el a 10-ből, a Metascore pontja pedig 54. Színészileg kaptunk ide például Kerry Russellt, Ray Liottát, aki egyébként sajnos azóta már elhunyt, O'Shea Jackson Jr.-t. Mondjuk őszintén leszek vele, nekem ezek a nevek túl sokat nem mondtak, de valakinek biztos. Tehát visszagondolva, tehát mennyire egy elborult, abszurd, mégis szórakoztató film. Kellemes, van benne egy gyilkosság bőven, tehát hogy az a medve azért szedi az áldozatait, meg hát hülyék is úgy is halnak meg. Jó, látszik az egész filmen, hogy alacsony költségvetésű, tehát ez azért látszódik a medvén is, és a halálokon is. De függetlenül szerintem teljesen szórakoztató, és a végére rendesen szurkolsz a macinak. Legalábbis mi azon kaptuk megunkat, hogy ott a végén izgultunk ért, hogy minden jól legyen, és hát, na. De most nézzétek meg a film elejét, tehát most itt bevágom nektek csak a film elejét.
megtörtént események alapján. A fekete medvét nem vezérli a terület védelme. Ritkán támadja meg a közelében lévő embert. Ha mégis, az áldozatnak nagyobb a túlélési esélye, ha visszatámad, mint ha megadja magát. Forrás Wikipédia. Azért már innen is lehet sejteni, hogy azért nem lesz annyira egy rossz film ez. Jó, hogy nyilván nagyon vitába tudtok most ezzel szállni, hogy az Oppenheimer mennyivel jobb volt, vagy a Pókember, vagy a Sehol, vagy az Evil Deadnek az újra felgondolása, de gondoljatok abba is, hogy ez egy alacsony költségvetésű film. A semmiből jött, és ahhoz képest mit lépett. Tehát ezért lett nekem ez 2023 filmje. We have such good luck in nature. Akkor nézzük filmek után a játékokat is. Nagyon sok játékom idén, nem hogy tavaly, bocsánat, nem volt. Konkrétan 6 plusz egy DLC. Szemben mondjuk 2020-ról 29 játékom volt, ami csak a rossz PC játékok, de ez most mindegy. Ugye volt itt Mob Ties Tokyo, Sniper Ghost Warrior, Robert D. Anderson, and Legacy of Cthulhu, Pirate Hunter, Red Ocean, és az American Ten Most Wanted, vagy hát Fugitive Hunter, War on Terror. Nehéz is lett volna egyébként választás, mert egyik se annyira rossz játék, ha az American Ten Most Wanted-et nem 23-ba játszom. Igen, ezért már sikerült kitalálni, hogy nekem ez lett a legrosszabb játék. Már vagy 2 éve próbálok olyan verziót találni belőle, ami állandósan indulni a gépemen is működik. Hát most sikerült, de nem hittem volna, hogy ennyire rossz lesz. A gépfegyver úgy remeg, mint az ellentartás fogalma nem is létezne a játékba se, és hát sehol máshol. Elsőnek azt hittem, hogy ez az én példányom hibája, de nem. De aztán néztem, hogy igazából nem. Az, hogy az ellenfelénk mögénk spawnolnak, ezt megszoktuk, például a Mortír 2-ből, de még ott tudtuk, hogy nagyjából mikor fog mögénk spawnolni valaki, és hogy az maximum 2 katona lesz, addig itt bármikor mögét kerülhetnek, és akár 5-6 katona is. Köztük akár lehet a rakétavetős, és egy rakétavetőbe ezért meghalsz. Oké, több életed van, tehát föl tudsz venni coinokat, és akkor ezzel tudod folytatni. Ott onnan meghaltál, mint egy jobb játékgép. Ettől függetlenül volt olyan, hogy az utolsó, szó szerint az utolsó életemmel voltam, tehát nem volt már nálam több coin. De azért nem feltétlenül ér itt véget a szivatás. Ugyanis a zuhanás. De a játék az mindenféleképpen zuhanásnak számítja, még akkor is, hogyha -5-tel éppen le, az akkor is zuhanás és azonnali halál, tök mint így mennyi HP-d volt, és hogy honnan estél le. Ugye tudjuk, hogy ebben van verekedés. Tudjuk, hiszen láttuk Freddy videóját. Azt is tudjuk, hogy a numerikus irányokkal, tehát a 8-6-4-2, ezek működnek a verekedésnél. Már ha beveszi őket, tehát nekem olyan érzésem volt közben, mint ha minden második, harmadik nyomást venne csak be. Így néha egy kicsit azt is megnehezítette. Lehet, hogy azért volt ennyire rossz élmény, mivel hogy már 2 éve szenvedek vele, hogy keresek belőle egy olyat, ami megy. Lehet, hogyha ez nem lett volna ennyi idő, akkor nekünk is más élmény lett volna, de így rossz volt. Egyébként 2003-ban lett kiadva a játék, és a Black Ops Entertainment fejlesztette, Metascore-on pedig kemény 35 pontja van. Úgyhogy hiába 2003-as a játék, és én 20 évvel később játszottam vele, ettől függetlenül nekem ez lett 23 legrosszabb játéka. De akkor nézzük, hogy mi lehetett a legjobb. Itt az egy kicsit nagyobb volt a választék, ugyanis én magamban 15 játékot plusz 2 DLC-t játszottam ki, és még további 5 játék 3 DLC-vel pedig co-ban. Volt itt Real RTCV, Dishonored, Brothers in Arms-nak a mind a 3 része, az Assassin's Creed Mirage, a Diablo 2 Resurrect, és ő volt más is, a győztest viszont a kópok között kell keresni, és méghozzá egy folytatásba, és egy 23-as játékba, ez pedig nem más, mint a Remnant 2.
Hát ahogy mondtam, ez a játék a co-op vonalat erősíti, és már 23-ban kapott DLC-t is, és hát persze az is ki lett tolva. Egy harmadik nézetű Souls-like játék lőfegyverekkel, skillekkel, perkekkel, felszereléssel, tracepontokkal, rengeteg bosszal, annál több közellenséggel, és ugye annál több közellenséggel. A játék elején több kaszból lehet választani, hogy te mi szeretnél lenni, amikből később tudsz játék közben újakat feloldani, és ezáltal egy későbbi újrajátszást új kaszttal tudsz kezdeni, ami teljesen egy új játékélményt is okozhat, ugye, akár neked. Sőt, későbbiekbe tudsz behozni egy mellékkasztot is a főkasztod mellé, az nyilván a nulláról fog indulni, de ettől függetlenül akkor is 2 kasztod lesz, 2 különböző képességgel. Bár azért meg kell említeni, hogy attól függetlenül, hogy Souls-like játék, én a könnyebbek közé sorolnám. Szólóba is, jó azért kóba is egyszer-kétszer azért megizzasztott minket, de ettől függetlenül szerintem én szólóba is a könnyebbek közé sorolnám, és hát a kóp mi volt miatt, amit azt hiszem maximum 3 főig lehet játszani, tehát pláne a könnyebbek közé lenne sorolva. De hát kell ilyen is, néha azért. És még itt meg szeretném említeni azt is, hogy a térképen történő navigálás néha kissé nehézkes és kaotikus volt, illetve hát repetitívvé válhat a játék, bár ez igaz ugye mindenre, mindenfajta játékra, de itt is az érződik egy kis idő után, hogy ugyanazt csinálod, nagyon ugyanazt csinálod. Sokszor a közelharc nem volt kiegyensúlyozva, tehát egy jó közelharci fegyverrel akár többet is értél, mint egy jó távolságival, de ettől függetlenül számomra ez volt az év játéka, amit egyébként szokásosan a Gunfire Games fejlesztett, ugye 2023-ban lett kiadva, a Metascore-on pedig 80 pontja van. Nos, ezzel meg volt 2023 legjobb filmje, legrosszabb filmje, legjobb játéka, legrosszabb játéka, és az, hogy mi volt 2023-ban. Akkor nézzük, mi lesz 2024-ben. Először is a Twitch-en megpróbálom pótolni azokat a játékokat, amiket elkezdtem, de abba lettek hagyva. Ugye egy ilyen már megy kópa, ugye ez a Tug of War-nak a mártírja, az inkvizítoros mártírja, de van más is, azok is pótolva lesznek idén. Illetve tervezek a #COD nyárhoz hasonlót is idénre, szerintem a Battlefield-del, és lehet, hogy ugyanúgy nyárra. Illetve terve van ezúttal egy jófajta újévi stream, ugye most nem volt a 23-as, 24-es évre, előtte volt, meg azt hiszem az előtt is, de most nem. Viszont a 24-25-ös évre van tervezve egy jó kis legózás, bár nem úgy, ahogy Pistiék csinálják, hanem azért másfajta képpen. Bocsánat, hogy ide-oda nézek, de ez még nálam így van. Ott tartottam, tehát ott, hogy legózni fogunk, bár nem úgy, ahogy Pistiék csinálják, hanem mi fogjuk, veszünk néhány Lego játékot, például ugye a Lego Star Wars, a Lego Batman, a Lego Karib-tenger kalózai, ilyenek, és ezt toljuk ki egymás után, csak a story módot. A YouTube-on terv van több sorozat indítása is, mind FIFA-n belül, vagyis IFC 24-en belül, és van ugye 1-2-re, ezt szeretném idén indítani a Contra sorozatot, ami ugye a mi saját, ezért figyeljetek, mennyire szép mondat volt, tehát a mi saját játékpárbaj sorozatunk lenne, ugye a Contra nevet ti szavaztátok meg, illetve a barátnőmmel is egyébként terve van több sorozat elindítása, mind olyan, amiben aktívan részt vesz, mind olyat, amiben háttérbe vesz részt, mint vágó. Illetve, ha az ég is úgy akarja, akkor végre elindult egy ilyen nagyon gyenge animációs szituáció is, ahol kis sztorikat mesélek el, amik történtek, ilyen nagyon gyenge animációval megtámogatva, valamint örülnék annak, hogyha a szinkron is el tudna idén végre valamilyen szinten indulni. Tehát, hogyha legalább kiadok 3 szinkront idén, akkor annak én már örülni fogok. Magánéletben is van némi terv, ősztől visszakerülni az egyetemre, az ELTE-re, újra, de lehet, hogy az évben ettől függetlenül még benne lesz egy új szakma is, munkahely
váltás per elhagyás, tehát jó lenne, hogyha második évtől, igazán ez az év második felétől már csak egy helyem lenne, illetve még akár egy összeköltözés is összejöhet ebbe az évbe a barátnőmmel. Nos, hát ennyit pofáztam volna én, most jöjjetek ti a komment szekcióba, hogy nektek milyen tervetek van idénre, és milyen volt tavalyra, és abban mit sikerült megvalósítani. Ugye találkozunk idén is akkor videókba, tervek szerint akkor új videósorozatokba is, illetve a Twitchen is. Addig is. Sziasztok! Valaki azt mondta, nem áll jól a szemem színe. Valaki azt írta, nem is vagyok való ide. Valaki megszólta, miért ilyen a ruhám színe. Valaki mindig haragszik, majd valaki